Csodálatosan szépséges jó estét kívánok mindenkinek, sziasztok! Jó estét! Ugye a mai nap folyamán Bauer Barbara a Fényfestő című könyvét fogjuk kibeszélni, ez volt a márciusi könyvünk. Na, látom közben Lilla írtad, hogy te nem fogsz tudni csatlakozni majd a kibeszélőhöz, de akkor az elején még egy picit itt tudsz lenni, úgy egy fél órát. Nagyon kíváncsi vagyok rá egyébként, hogy neked mi volt a véleményed a könyvről. Bauer Barbara kortárs magyar író, tehát jelenleg is alkot. 74-ben született, már diákújságírói szaktanfolyamot végzett a középiskolai tanulmányai alatt, reklámmenedzser szakképesítése van, PR-kommunikációs szakon, főiskolai végzettséget szerzett, másoddiplomája pedig televíziós újságíróként kapta. 18 évig dolgozott légiutas kísérőként itt a Malévnél, itt szerzett további képesítéseket, 2007-től pedig krízismenedzser pozíciót töltött be. 2006-ban kezdte el írni az első regényét, ami a mai napig nem jelent meg, házas, van egy kislánya is, és a lányának a születése után jelent meg az első regény, a Légi kisasszonyok címmel, és 2012 és 2023 között összesen 21 könyve jelent meg. Amit magáról ír, a honlapján ez olvasható, író vagyok, de minden az olvasással kezdődött, mert a könyv menedék, miközben kinyitja előttem a világot. Nem ismer távolságot, sem időt, ahol a fikció is valóság, és a valóságot is átjárja a képzelet. Minden egyes könyvvel egy másik világba léphetek, aztán egy napon rájöttem, én is akarok teremteni másik világot, másik életet, másik valóságot. Azóta író vagyok. Történelmi, romantikus regényeimben elsősorban históriánk, olyan epizódjait dolgozom fel generációkon átívelő, többnyire fiktív családok hétköznapjain keresztül, amelyek a mai napig hatnak az életünkre, de írtam valós személyekről is életregényeket, olyanokról, akiknek az életútja példaértékű örökséget hagyott. És ahogy olvasóként, úgy íróként is különböző hangulatokat keresek, így írtam könnyed lektűröket, és elkalandoztam a mély lélekregények irányába is. Tehát elméletileg elég sokszínű, amilyen verziókba, vagy amilyen könyvekbe ő elkalandozott. A Fényfestő egy nem túl hosszú könyv, 312 oldalas az én példányom, nekem ez a Jaffa kiadó gondozásában jelent meg. Fülszövegén hátul a könyvből egy részlet található meg, és amit ebből még szeretnék felolvasni nektek, hogy Bauer Barbara sejtelmes hangulatú, váratlan fordulatokat kínáló új regénye, különleges, izgalmas utazás a múltba és az emberi lélek mélyére, ahol a jó és a rossz vívja örök harcát. Így előlegben magáról a könyvről, és akkor gyorsan szétnézek a cseten, aztán utána megpróbáltunk elkezdeni beszélgetni. Ugye ami miatt én beajánlottam ezt a könyvet, hogy láttam beszélgetéseket az íróval, és nagyon szimpatikus volt, mint személyiség, és azért gondoltam, hogy elolvasnék tőle mindenképpen legalább egy könyvet. A címe volt nagyon szimpatikus, amit így láttam, úgyhogy azért fogalmam sem volt, hogy milyen vonalú a történet, egyszerűen csak kíváncsi voltam, hogy az írónak milyen könyve van, úgyhogy ez ilyen fejes ugrás a mély vízbe körülbelül olyan kategória volt. Úgyhogy kíváncsi vagyok rá, Szücsi, hogy neked milyen élményed volt ezzel a könyvvel kapcsolatban, hogy tetszett? Hát eléggé furcsa volt, mert én még nem ugrottam bele a romantikus, szerelmes könyvek. Hát, hogyha lehet egy kategóriába tartoztatni őket. Ugye én legtöbb részt a krimik, meg egyéb ilyen szórakoztató helyzetekben szoktam lenni. Hát eléggé meglepő volt. Azt hittem, hogy egy ilyen alap romantikus regénnyel kezdődik, majd hogy találkoznak, meg minden, és elég nagy fordulatot vett a történés. Az elején még nagyon nem lendülünk be, csak megismerkedünk pár szereplővel és egy történéssel. Tetszett? Tetszett, igen. Tetszett egyébként. Jó, oké, rendben. Majd egy kicsit belemegyünk mélyebben. Volt kedvenc karaktered? Nekem a drága úriember tetszett, aki elsőnek megpróbált franciául köszönni a lánynak. Ugye a fővonala a könyvnek Cecillel indít. Cecil ugye egy Magyarországról menekült lány tulajdonképpen. Az elején csak annyit tudunk, hogy Magyarországról származik, és Franciaországban nevelkedett. Hogy mennyi idős korától, hogy kiknél, ez ugye később derül ki a cselekmény során. Első körben ugye ő festőnek tanul,
és amikor végez a tanulmányaival, akkor ugye a mesterének a javaslatára, hogy utazzon, elindul Magyarországra, Budapestre. Ugye neki van arról fogalma, hogy ő alapvetően Magyarországról származik, úgyhogy ezért döntött úgy, hogy elindul, és pont Magyarország, Budapest lesz a cél. Ugye az volt az instrukció a mesterétől ezzel kapcsolatban, hogy nincs ő jelen a festményekben, amit ő készít. Nagyon szép munkái vannak, csodás festményei vannak, és sikeresen végez is, de hogy emiatt, hogy nincs jelen a festményekben, gondolja, hogy akkor ennek egy picit jobban utána kell menni, és akkor elutazik szépen Budapestre. Ő ott próbálkozik, nézelődik, nagyon tetszik neki a Duna. Ebből láttunk ugye Izánál a sztoriban kirakva egy nagyon szép kis részt, tehát azok a játékok a fénnyel, ami a víz felszínen megjelenik, az, ami legelőször megragadja őt. Aztán utána bejön a másik főszereplőnk, másik karakterünk, Endre, aki építészként végzett és kezdett el dolgozni. Hát a sztoriból ő a nőcsábász karakter, aki olyan úgy de nagyon hajtja a csajokat, és hát kiszúrja magának a főszereplőnőnket, Cecilt, és elhatározza, hogy akkor ő kapcsolatot létesít vele valamilyen formában, és az ő barátjával, Kálmánnal beszélgetnek, és Kálmánnak viszont puszta véletlenségből van abba a szállodába kapcsolata, ahol Cecil megszállt, hát lombozza le tulajdonképpen Endrét, hogy hát a hölgy nem igazán beszél magyarul, úgyhogy esélytelen, hogy tudjanak kommunikálni egymással, és hát innen indulunk alapvetően. Na, Izza, neked milyen élményed volt a könyvvel kapcsolatban? Hát gondolom nem újdonság, hogy nekem nagyon tetszett, mert szerintem ilyen sokszor még sosem posztoltam könyvről, akár a DC csatornán, akár így Instagramon. Engem igazából az első mondatával megvett, az azért, mert az pont ez az alkotás, amit az előbb mondtál, ez a művészi, ez a fény, árnyék, ez a művészi oldal az, ami engem nagyon megfogott. És ugye az elején én azt gondoltam, hogy hát ez egy ilyen kis kedves, romantikus történet lesz, fiatalokkal, egy, 50 évvel ezelőtti korban, és hogy az milyen szép. És úgy voltam vele, hogy nekem most pont ehhez van kedvem, ez most pont jó, így nem lesz benne semmi tragédia, csak ez a kedves kis románc. Aztán változott a helyzet, de nekem kifejezetten utána örültem neki, hogy nem végig ilyen volt, és őszintén megmondva, most egy picit még visszatérve az előző havi könyvünkre, nekem ez a könyv önismeretileg most többet adott, mint a múltkori, pedig az kifejezetten egy önismereti könyv, de nekem ez most, nem tudom, nagyon-nagyon sok olyan gondolatot tudtam belőle meríteni, vagy csak így megerősíteni, amik eddig is ott voltak, de most itt ki lettek mondva, vagy meg lettek úgy fogalmazva. Úgyhogy nekem összességében nagyon-nagyon-nagyon-nagyon tetszett. Kedvenc karaktered a könyvből? Fú, ezt nagyon nehéz lenne megmondani, mert szerintem mindegyik karakter úgy volt felépítve, hogy lehessen kedvelni, és valamilyen szinten lehessen vele azonosulni. Nagyon nehéz. Hát most azért mondom csak Cecilt, mert nem tudom, ő volt a romantikus női karakter. De igazából tényleg, tehát, hogy még egészen még a Kálmán barátnője is, tehát, hogy igazából mindenki, még az édességboltos nő is, bárki, aki csak egy pillanatra is megjelent, szerintem az már egy olyan karakter volt, aki kedvelhető. Olyat nem tudnék mondani, akit nem szerettem, vagy úgy érzem, hogy nem jól lett bemutatva. Igen, Erzsike a barátnője. Ja. Igen. A nevekkel bajban vagyok, bocsánat. Jó, hogy Cecilt megjegyeztem. Cilike, igen. Cilit, igen. Na, írta itt közben Lilla a chatre, hogy neki pont a leírás okozta a gondot, igazából elspoilerezett egy csomó váratlannak szánt fordulatot. Megjelent egy karakter, és tudtam, hogy mi lesz, és ki ő, és utána sejtelmeskedett az író, pedig levágós volt. Igen, nekem is kicsit ez volt, ahogy írtátok, hogy olvastátok a könyvet, meg hogy milyen fordulatok vannak benne, én egy kicsit úgy éreztem, hogy én is hamar rájöttem arra, hogy most akkor melyik karakter ki akar lenni. Tehát olyan nagyon hamar
amikor Endre viccelődve mesél rögtön a legelején arról, hogy ő már gyerekkorában elvett valakit feleségül, vagy eljegyzett, igaz, hogy az még kicsi lány volt, 4 éves, ő meg nem tudom, 7 éves, talán 3 év van közöttük, és utána, mikor Cecilnek jönnek ezek az emlékképei, ott már annyira egyértelmű volt, hogy Endre az a fiú, aki neki az emlékeiben megmaradt, hogy utána már, amikor kiderült, meg amikor Endre is rájött, akkor már nem volt akkora információértéke magának ennek a dolognak, hogy úristen, ők most akkor így rájöttek, és kicsit ez a feelingem volt amúgy nekem is a könyvvel kapcsolatban, de aztán utána belegondoltam, hogy nem egy olyan nagyon vastag könyv ez. Tehát lehet, hogyha ilyen mit tudom én, 4-5-600 oldalas könyv lenne, és jobban elnyújtotta volna a dolgokat, vagy kevesebb ilyen morzsákat csöpögtet el, akkor lehet, hogy lehetett volna még ezt húzni, de nem feltétlenül szerintem ez a sejtelmeskedés lett volna itt az elsődleges, hanem tényleg a karaktereknek a traumafeldolgozása, szerintem lehet, hogy ez a jó kifejezésre, hogy hogyan élték meg azt az időszakot, ami a múltban történt velük, hogy a jelenben mit kezdenek ezzel, hogy amikor megvoltak az egymásra találások így, akkor hogyan kezelik ezeket az információkat. Cuki volt, hogy Cecil mennyire tévútra futott az elején. Hogy ez érdekes, mert nekem például ez nem volt zavaró, mert én nem éreztem azt, hogy az olvasóval szemben sejtelmeskedik az író, hanem igazából az olvasónak már a második fejezettől egyértelmű, hogy a 2 szál az össze... De hát igazából minden könyv, ami több szálon fut, előbb-utóbb összeér. Tehát egyértelmű, hogy valahogy össze kell kapcsolódjon. És persze, hogy egyértelmű volt, hogy ki kicsoda lesz, meg hogy a múltbéli, meg a jelenbéli, hogy kapcsolódik össze. Nekem pont azt tetszett, hogy ők erre hogy jönnek rá, és hogy ők hogyan kapcsolják össze, és hogy kell rögtön szólni, hogyha én rájövök valamire, vagy tehát, hogy pont ez például, hogy Cecilnek az utolsó utáni pillanatig hagyják, hogy saját magától jöjjön rá dolgokra, vagy saját magától mondjon ki dolgokat, akkor is, ha ez már régóta mondjuk vagy megszületett benne valami gondolat, de hagyják, és nekem pont ez volt a lényege, hogy ez valahogy erről szólt, hogy hagyni kell mindenkinek a saját útját olyan tempóban járnia, hogy ő tudja és ő akarja, mert hiába szembesíted az embert bármivel, azzal nem ugyanazt éred el, mint hogyha ő magától szembesíti saját magát. Ez kell valahol ahhoz, hogy fel tudja dolgozni azt az információ mennyiséget, ami ugye nyakába zúdul. Hát igen. Végül is igen, van, hogyha ezt nézed, hogy ezen volt a hangsúly, akkor én is úgy vagyok vele, hogy elengedtem kicsit ezt a dolgot, hogy túl hamar rájöttem a csattanókra. Nekem egyébként Katalin volt a kedvenc karakterem. Most Katalin volt Cecilnek a nevelő anyja a történetben. Mondjuk az egy picit sokára fejvakarósan derült ki nekem legalábbis, hogy most akkor ő az igazi anyja, a nevelő anyja, vagy hogy került Cecil ki Franciaországba, vagy akkor nekik mi a kapcsolatuk. Azt egy picit jobban elhúzta, nekem egy kicsit később esett le a tantusz, de szerintem Katalin, és az, ahogy ő visszaemlékszik a dolgokra, meg amilyen felismeréseket tesz, meg amilyen bevallásokat tesz, amikor beszélget Sophie-val. A Sophie volt egyébként a nevelőnője Cecilnek, azok szerintem így felnőtt emberként, meg visszagondolásként, meg amilyen bűntudatai voltak, és ahogy beszélt róluk, azok kedvesek voltak. Nekem emiatt volt nagyon-nagyon szerethető Katalinnak a karaktere. Persze többiek is, ahogy mondod, egyébként tényleg úgy van felépítve a könyv, hogy mindenki szerethető benne, tehát nincsen benne ellenség karaktere, tehát ilyen nagy intrikákat nem találunk benne. Emiatt én őt tudnám talán így kicsit kiemelni. Na, azt mondja a Lilla, hogy nem zavaró, ha bevonz a könyv, ha ledob magáról, mert műfajilag se te vagy, akkor elkezded unni. Igen, azt, ahogy elolvastam a könyvet, akkor nekem is az járt a fejemben, hogy neked ez egy távoli stílus, Lilla,
hogy másfajta vonalon mozogsz jobban. Szücsi, valami hozzáfűzni való? Egyelőre nincs. Egyelőre nincs. Jó, belemegyünk szerintem, spoileresen menjünk bele magába a történetbe. Úgyhogy ha esetleg valaki így menet közben azt mondja, hogy jó, nekem ennyi elég volt ahhoz, hogy nekilássak, hogy elolvassam, akkor az esetleg majd később visszanézheti a VOD-ot, amikor hónapok múlva felkerül a YouTube-ra. Szóval, ugye indulunk, Cecil megérkezik Budapestre, Endre felkapja a fejét, hogy jó csaj, fel kell szedni, csak hogy egy kicsit elbagatizáljam a dolgot, és neki lát, hogy megtanuljon franciául, és amikor elkezdenek beszélgetni, akkor derül ki, hogy ő nem tanult meg franciául, viszont Cecil beszél magyarul, és csak a szállodában kéri Cecil, hogy ne buktassa le, hogy ő valójában tud magyarul beszélni, mert viccesnek, meg szórakoztatónak tartja azt, hogy külföldinek kezelik, és hogy olyan dolgokat mondanak előtte, amit úgy gondolnak, hogy nem ért meg, és hogy ez neki mennyire szórakoztató. Ők szépen megismerkednek, eleve más kapcsolat van Endre és Cecil között, mint Endre korábbi csajozási próbálkozásai, sokkal komolyabban kapcsolódik Cecilhez, és hát ugye nagyon hamar kiderül, hogy ő nekik kapcsolatuk van kicsi gyerekkorukból. Az, ahogy elszakadtak egymástól, az azért egy picit később derül ki, és inkább Endre mesél róla, meg Katalinnak az elbeszéléseiből ismerjük meg, hogy mi történt a múltban, hiszen Cecil még nagyon kicsike volt, 4 éves, és azért egy 4 éves gyereknek, hogyha visszagondolunk, az emlékei nem egészen olyanok. Nem tudni, hogy most mi az, ami valóban megtörtént, egy csomó mindenre nem emlékszünk már vissza kisgyerekkorunkból, úgyhogy emiatt ő is kicsit ilyen sodródik a történettel, talán ezt így tudnám megfogalmazni, és úgy követjük az ő önfelismerését, vagy útját, hogy már előre tudjuk mi is Endrével együtt, hogy ő honnan származik, hogy mi történt vele, és várjuk, hogy mikor jut elő is a felismerésig. Most amit tudni kell róluk, hogy éltek egy faluban, az egyik házban zsidók, és szerintem itt már be lehet csatornázni, hogy elvitték a családokat táborokba, és ha jól emlékszem, akkor egy 1,5 évet töltött Endre táborban, munkatáborban, mire kiszabadították, és árvaként nőtt fel, és abban az időben, amikor Endre gyerek volt, akkor csináltak olyanokat, én ezt nem is tudtam, hogy árva gyerekeket kiküldtek ki családokhoz nyári szünetre, ilyen nyári munkára, meg segíteni gondolom ott a ház körül, és Endre egy ilyen nyári alkalommal kerül Kálmánékhoz, és hát őt ott megszeretik, nem fogadják örökbe, de több nyáron keresztül is oda kerül hozzájuk, és végül is Kálmánnak köszönhető az, hogy Endre forrófejű fiatalként, meg nem törődöm gyerekként, végül is csak fel van cukkolva a büszkesége odáig, hogy végül diplomát szerez. Jó állása is lesz, úgyhogy szerencséje volt. Talán ez a jó kifejezés ebből szempontból, mert olyan helyre került, ahol elkezdtek törődni vele, mert amúgy történhetett volna ez nagyon rosszul is, és elkallódhatott volna, mint ahogy egyébként tudjuk, hogy nagyon sokan elkallódnak. Ugye amikor ők gyerekek voltak, egymás mellett laktak, Endréjék és Cecilék, hát ők együtt nőttek föl tulajdonképpen, és hát valóban megtörténik az, hogy ők eljátszák, hogy összeházasodnak, egy rendes zsidó esküvőt játszanak ott hátul a kert végében. Kvázi együtt él az egész család. Az egyik ház Endréknek a szülei koporsókat gyártanak, Ceciléknek a szülei, vagy az apja meg ilyen fa alapanyag. Faiparos, igen. Tehát ő adja a fát tulajdonképpen a koporsóhoz. Ahonnan Katalin bejön, ő, hogy hívták, valami Sándor valaki volt a nemes, tehát ott volt egy gróf azon a településen, ott lakott a közelben, és neki volt a felesége Katalin, és ők hozatták oda magukhoz Sofit, ugyanis ugye amikor már várandós volt Katalin, akkor oda hozatták a nevelőnőt, hogy majd akkor a gyerekkel ő fog foglalkozni, és milyen jó lesz, hogyha Franciaországból érkezett nevelőnő megtanul magyarul, és francia nyelvet tud tanítani a gyereknek. Csak hogy Katalinéknak kislányok születik, és 3 naposan sajnos elhunyt, viszont ugyanazon a napon született Cecil is, úgyhogy ugyanannyi idős, mint egyébként Katalinnak a lánya lenne.
És ugye a temetésen, meg ezeknél az ügyintézéseknél találkozik Katalin Cecillel és az anyukájával, és besél is róla, hogy féltékeny is volt amiatt, hogy mi az az erő, ami megmondja azt, hogy az én lányom el kell, hogy menjen, és hogy ez a másik csöpség meg itt van, és így kicsit nehezen dolgozza fel ezeket a dolgokat. Sophie végül marad velük társalkodó nőként, és hát telnek az évek, eltelik 4 év, begyűrűzik ide is ugye a második világháború, a németeknek az agymenése, és elkezdik összeszedegetni a zsidókat. A leírásokból kiderül, hogy amúgy a levegőben már ott volt, a szülők foglalkoztak már ezzel hamarabb, a gyerekeket próbálták mentesíteni ezek alól a dolgok alól, hogy ne nagyon érezzenek ebből semmit, de hát Endre szemfüles, érett fiatalember, 7 évesként levágja a dolgokat, meg a szülőknek az energiáit, és tudja, hogy itt valami nem kerek. Eldugja Cecil tulajdonképpen, amikor elkezdik őket elvinni, és csak vagy 2-3 nappal később találják meg, adják oda Katalinnak, hogy akkor a lánya helyett vigyázzon rá, és tulajdonképpen a sajátjaként kezdi el nevelni Cecilt, csak hogy ugye a férjét is előveszik, amikor lemegy ez az egész történet, és ki is végzik országellenes vagy kormányellenes cselekmények miatt, ők meg elszöknek a nevelőnővel, meg a kislánnyal. Akkor már Cecil 7 éves volt, ha jól emlékszem. Tehát még 3 év eltelt azóta. És akkor kiszöknek Franciaországba, Katalin férjének az unokatestvérékhez, ott már Katalin nem tudja ezeket feldolgozni, és intézetbe kerül, tulajdonképpen ő onnantól kezdve már nincs jelen Cecil életében, hanem Sophie az, aki tulajdonképpen fölneveli. Nagyjából szerintem ez a lényeg. Aha. És akkor, amikor Endre és Cecil találkoznak, ők csomó mindent megcsinálnak, hát fiatalok élik a mindennapokat, elmennek táncolni, utaznak vidékre, elmennek a Hortobágyra. Tök jó volt olvasni a 9 lyukú hídról, meg hogy ő hogy látta a pusztát, mert amúgy nekem laknak Hortobágyon rokonaim, anyukámnak a másolónkatesúi, és mi minden éven járunk le hozzájuk, egyszer legalább, és nekem a 9 lyukú híd az ilyen rokonlátogatás. És annyira jó, meg aranyos volt úgy olvasni, hogy egy olyan, aki csak hallott róla, és hogy költeményekben, meg leírásokban találkozott vele, akkor hogy érzékeli ezeket a dolgokat, és elmennek piknikezni egyet, meg van ijedve a szarvasmarhától, ami húzza a kocsit, tehát, hogy olyan kis aranyos volt ez a rész is, meg szerintem nem tudom, ti hogy vagytok vele, vagy Iza, hogy vagy vele, olyan szépen írja le a pusztát is, ilyen művész szemmel picit. Igen, nekem nagyon tetszenek ezek a részek, amikor a festő szemével mutatja egy kicsit a dolgokat. Olyan kis kedvesen, meg hát teljesen másképp látjuk ezt. Próbál közben alkotni, készül közben a saját festménye, amivel azt próbálná elérni, amit a mestere javasolt, hogy ő is benne legyen a képben, de kicsit vergődik ebben a dologban. Elszólja magát Endre előtt, és Endre ebből jön rá, hogy Cecil az a kislány, akivel együtt játszottak, meg gyerekeskedtek. Ugyanis amikor ők gyerekek voltak, a szüleiktől kaptak zsidó neveket. A kislánynak az volt a neve, hogy Cippóra, nem is tudom, hogy mi volt ennek a magyar leírása. Csicsergő? Igen, azt hiszem az volt. Valami csicsergő, kismadár, vagy valami ilyesmi volt. Meg Gibbor volt a kisfiú, ami pedig ilyen erőt, valami ilyesmit jelent, igen. És így is emlékszik vissza saját magára, és kislányként a szüleinek az elvesztését, akkor utána a elköltözést Franciaországba, az új környezetet, az új embereket maga körül, azt úgy dolgozza föl kislányként, hogy elképzel magának egy világot, amiben ugye gyerekként Cippóra és Gibbor játszanak, meg beszélgetnek, meg csinálnak mindenféle dolgokat, és egyszer egy fél szóval, vagy egy elszólással megemlíti Gibbort Endrének, és Endre próbál kérdezősködni ezzel kapcsolatban, hogy ez most akkor hogy van. Cecil kicsit szégyelli ezt a dolgot, de valamit így elkotyog róla, és tulajdonképpen Endrének ebből esik le, hogy ő az a lány, akiről azt hitte, hogy már nincs, de végül mégiscsak sikerült megmenteni azzal, hogy elbújtatta. A csúnya a történetben, hogy hát koporsóba fekteti bele,
és ilyen beszédfoszlányokat is felelevenít magában Cecil, hogy voltak ott katonák, és próbálták keresni, hogy nem bújt el valaki a koporsók között, csak kirázta őket a hideg a koporsóktól, és inkább kimentek a teremből, úgyhogy végül ezért nem találták meg a kislányt a koporsóban. Közben megtaláltam, hogy a gróf Sándor Pál a Katalinnak a férje, aha. De ő egy valóban élő személy volt, én úgy gondolnám. Kicsit így hajlamos behúzni valódi személyeket ezekbe a történetekbe. Tehát élik a fiatalok életét, Kálmánnal, Erzsikével, Endrével, Cecillel elmennek, akkor augusztus 20-át is megnézik. Cecil egy egész nyarat tölt el Magyarországon, közben kirándulnak erre-arra. Meg akkor jön az első orosz űrhajós, aki Holdra ment, vagy a légtér, azt mondja. A Holdra szállás volt akkor még. Aha. Az volt nagy sláger 60-61 környékén, vagy hogy járunk akkor. Azzal kapcsolatban is van felvonulás, így van, meg beszélnek kicsit augusztus 20-ával kapcsolatos dolgokról, mert Kálmánnak is vannak ilyen összeesküvés elméletei, hogy régen mi volt a augusztus 20-a, meg hogy a szocializmus mit csinált belőle, tehát kicsit ilyen politikai vonatkozása is van annak a résznek, amikor ott az ünnepek környékén beszélgetnek ezekről a dolgokról, meg műrepülőpilóták vannak ott, meg ilyen, hát az ünnepségre kimennek és úgy szétnéznek. Akkor nyitják meg az ifjúsági parkot. Igen. Politikus volt Sándor Pál. Igen, és akkor őt kivégezték az otthonában, és akkor igen, a felesége szökött el csak egyedül talán. De nem néztem utána ennek a dolognak, csak olyan ismerős volt ez a név, hogy Sándor Pál, hogy biztos, hogy hallottam valamelyik töri órán valamivel kapcsolatban, biztos, hogy felmerült a kérdés, vagy a név, de nagyon nem néztem annyira utána. Aztán így a nyár vége felé szépen elmennek a szülőfalujukba, végigjárják a dolgokat, menet közben emlékképekről olvashatunk, hogy mit csináltak a gyerekek, milyen volt a faluban élni, iskolába járni, elmenni a henteshez, beszélgetni az emberekkel, megélni tényleg gyerekként a mindennapokat, milyen az, amikor a szülők megbíznak benned, és rád bíznak egy másik életet. Tehát kicsit Endre megkapta a nagyfiú, az óvó, féltő tisztet azzal, hogy mindenhová együtt mentek a kicsi lánya. Nem tudom, hogy amúgy a családnak milyen kapcsolata volt a két családnak egymással, de kvázi ők úgy, ha ott nem történt volna ilyen dolog, szerintem lehet, akkor így borítékolhatták volna, hogy oké, akkor a két családot úgy kötjük össze, hogy ez a két gyerek itt össze is házasodik, és akkor így megy tovább a vérvonal. Nem tudom, hogy ti hogy voltatok vele, de kicsit a Mamikámban ez amikor olvastunk róla, hogy hogyan épülnek le az idősek, hogy ott maguk környékén már nem gondozza a kertet, stb., hogy ez az elmúlás, az idő, ahogy változik a környezet, ahol élsz, kicsit ez volt az, ami visszaköszönt, mikor elkezdték körbejárni a falut, hogy már mások laknak a házakban, hogy már ott nem is olyan bolt van, ami régen volt. Kicsit ilyen keserédes volt visszatérni, amúgy egy csomószor érzem én is, olyan volt visszamenni régen az oviba is, meg a suliba is, hogy vannak emlékeid, nézett ki valahogy, és már teljesen másképp fest az egész. Igen, és főleg amikor a házba végül, mondjuk most annyira nem akartam előre szaladni, de hogy ott is ez nagyon erősen megvan, hogy akkor mi az, ami úgy van, mi az, ami nem, amire emlékszik, hogy ott volt, de már nincs, vagy más a kilátás is az ablakból például. Meg a szomszédházat el ne bombázták, tehát Cecilék háza nincs is meg, hanem össze van dőlve, teljesen el van romosodva, meg hátul az a lugas sincs már meg, ami alatt ők kimondták a boldogító, igen. Egyen meg. Hát igazából nagyjából ez a storyline tényleg annyira nagyon hamar világossá válik, hogy olyan nagyon spoilerezni nem tudunk szerintem ezzel a történettel kapcsolatban. Tehát ez az, ami így szépen végigvezet. Tényleg az, ahogy rájönnek a dolgokra. Katalin is visszamegy elbúcsúzni a férjétől, mert ugye ő nem tudta eltemetni a férjét, hanem nekik ugye szökni kellett, úgyhogy Sophie-val végül visszautaznak abba a faluba, és elbúcsúzik a férjétől, és hát meg is lepődik, meg jól is esik neki, hogy ott van a kislányuk mellett a férjének a sírja, és azt hiszem, hogy pont a temetőben találkoznak végül Cecillel és Andrével.
megvannak a nagy felismerések. A spoilerezést megtette a hátsó borító. Amúgy egyébként igen. Ott elég szépen leírja, hogy mi az, amit várhatsz a könyvben. Én meg nem olvastam, hála az égnek. Igen, én ezt így megúsztam. Nekem teljesen meglepetés volt, mert én csak úgy belefogtam, és nem is néztem utána a könyvnek. Abszolút. Néha szeretem is, hogyha így nem tudom előre, hogy amúgy mi a sztori, mert így tök jó az, hogy akkor így nyivakon vágok bele. És például az elején, amit mondtunk, hogy így a fordulatok nekem nem is, tehát nem azok voltak igazából a fordulatok, hogy úristen, kiderült, hogy a múltban ez az igazából a jelenben ő, hanem ez az úristen, szóval ez is benne van a könyvben, hogy Aha. Már eleve az, hogy az első fejezetet azt úgy, jaj, de jó kis lágy, kellemes kis fiatalokról szóló sztori, mert amúgy én meg nagyon szeretem ezt a kort is, ahol még ez a klasszikus udvariasság, meg ez a nem tudom, mindegy, én szeretem ezt a stílust, és akkor hirtelen a második fejezetnél így nem értettem, hogy most akkor mi történik, picit így megtorpantam, és ráadásul valamit félreolvashattam, mert én úgy értelmeztem az elején, hogy Gibor és Cipóra is fiúk. És én először azt hittem, hogy ez Endréről és Kálmáról szól. Uh-huh. És csak később jöttem rá, hogy valamit félreolvastam, és az egyik igazából az esküvő körül jöttem talán rá, hogy akkor, vagy hogy ahogy ették a lekváros kenyeret, vagy valami ilyesmi, így rájöttem, hogy akkor lány, és akkor meg rájöttem, hogy akkor viszont Cecilről szól. De hogy ott nekem volt egy kicsi olyan, hogy nem teljesen értettem még, hogy mi van, aztán amikor a harmadik fejezet megint a jelenben volt, akkor azt hittem, hogy ilyen váltakozó lesz majd, hogy akkor egy olyan fejezet, de aztán ezt nem követte, hanem azért egy picit szerintem így dinamikusabban haladt, vagy nekem jobb volt így, mint hogyha csak folyamatosan egy-egybe váltogatta volna, és nekem az, hogy bejött ez a Katalin szál is nekem egy újdonság volt, illetve eleve az, hogy akkor ez most így a zsidó üldözet, hogy eleve Auschwitzról meg ezekről szól, nekem az is jött, hogy arra sem számítottam egyáltalán, de akkor lehet, hogy ez rajta volt azt szerintem pont nem. Azon én is meglepődtem, hogy az Auschwitz vonalat, meg ezt a Ghost vonalat behozza, de mondjuk annyira nem erősen hozta be, hogy tényleg ilyen nagy fókusz lett volna rajta, hanem picit ilyen oldalágon említi meg a dolgot. Meg nekem pont azt tetszett benne, hogy ez most nem feltétlenül sőt egyáltalán nem a táborról szólt, hanem ez pont arról, hogy amúgy hogy mi van, akit nem vittek el, hogy mi lett azokkal, akik ott maradtak, hogy mi lett azzal, aki... Hát inkább ez előtte, mi lett utána. velük a jövőben, igen. Tehát hogy nekem ezek mind azért voltak meglepőek, ez az egész koporsós sztori, meg minden, hogy fel volt vezetve, mert ugye volt, hogy elmentek a vidámparkba, és akkor ott a bűvész, hogy berakta abba a ládába, utólag rájöttem, hogy akkor ugye azért volt a pánikroham, mert hogy a koporsóban volt gyerekkorában, de hogy ezek mind olyan meglepőek voltak nekem, mert hogy nem számítottam, hogy ilyen mélységekbe fog elni a könyv. De lehet, hogy ez azért volt, mert én nagyon-nagyon-nagyon felszínesre számítottam, és lehet, hogy ha mondjuk valaki meg arra számít, hogy nagyon mély, ahhoz képest meg nem volt. Tehát úgy meg tudom érteni amúgy a ti oldalatokat is, vagy Lillának az oldalát is, hogy őt ezt így nem vonzotta be. Nem szabad elvárásokkal hozzányúlni egy könyvhöz, és akkor nem tudunk semmelyik irányba se túl lódulni a dologhoz, igen. Összességében egyébként nekem is tetszett. Én azt mondanám, hogy ez abba a kategóriába tartozik, hogy tudom én, egy piknik, vagy 2 piknik körülbelül föl. Ha valaki gyorsan olvas, akkor egy piknik alatt el lehet olvasni. Tehát, hogy így csend van körülötted, így el tudsz mélyedni benne, és elolvasod. Én sokat szóra olvastam el, tehát sokszor ültem neki, ez a egy kávé mellett, meg ilyen lopott 5-10 percek, vagy fél órák, amiket így elolvastam. Az szerintem ez nem az a kategóriás könyv. Én inkább azt mondanám, hogy minél többet elolvasni belőle, amúgy sokkal jobban be tud talán húzni, meg sokkal jobb élményt tud adni, mert jobban át tud venni belőled, vagy ő tud többet adni szerintem. Nem tudom, ti hogy olvasni. Én amúgy elég hamar végig olvastam, amit ahhoz képest, hogy én azért eléggé kiszoktam húzni, hogy ha elkezdem hó elején, akkor én hó végére szoktam a közös könyveket általában befejezni. Főleg, hogy csak tömegközlekedésen szoktam olvasni, és ez volt már régóta az első könyv, amit itthon is olvastam, mert annyira tetszett, hogy akartam vele haladni. Lehet, hogy engem most pont egy olyan időszakban fogott meg, amikor kifejezetten ez a téma, hogy ez a
kitalál magának egy másik világot, hogy elnyomja azokat a traumákat, és akkor ezt mind felfejteni, és rájönni, és volt egy csomó tök jó gondolat benne, hogy nem tudom, a gyógyulás folyamatáról is, meg így a múlttal kapcsolatban, most nem tudom, hol akartam ezt kiugodni, de... Nézem közben itt Lillát, hogy azt mondja, hogy az ő esetében a főbaj románc, mint főszál volt, de ez nem fogyatékosság, egyszerűen csak nem az áll hozzád a legközelebb, ez ennyi. Azért, mert valami műfajidegen attól még lehet jó. Mondja? Persze, meg egyébként az érdekes, hogy kifejezetten ilyen romantikus könyveket én sem szeretem, sőt szerintem nem is nagyon olvastam, tehát hogy most nem tudnék olyat mondani, hogy én olvastam volna kifejezetten olyan könyvet, aminek a főszálja az egy romantikára van felfűzve, mert azt én sem annyira szeretem, de ebben pont az volt szerintem a jó, hogy ennek nem csak az volt a lényeg, hogy akkor most kerülgetik egymást, és jaj, most akkor szeretlek, nem szeretlek, ide gyere, oda gyere, hanem ennek volt egy háttér sztoria, és a romantika csak összefűzte a jelent. Tehát a múltat összekötötte a jelennel is így. Szerintem nem volt azért ez egy ilyen nyálas sztori. Sőt, főleg, hogy ez a kis klasszikus, udvarias, old school szerelem volt benne. Hát ilyen poénos szerelem, hogy egymásnak a vérét szívják, meg közben. Igen, volt kicsi kötekedés. Mondjuk volt benne egy ilyen kis rész, amikor Endre felment a szobájába, és akkor kicsit közelebb kerültek egymáshoz, és Cecil is meglepődött saját magán, hogy milyen testi dolgokat tud produkálni a másik embernek a közelsége, egy-két mozdulat, vagy egy-két érintés, és hogy ehhez képest Endre fogta magát, és dobbantott, tehát nem maradt ott vele, meg nem történt igazából semmi. Tehát, hogy tudott úriember maradni, és nem használta ki a helyzetet. Ez egy abszolút tiszteletre méltó tulajdonsága volt. Annak azzal együttvéve, hogy amúgy úgy volt beállítva maga a karakter, hogy amúgy minden további nélkül kihasználta az ilyen édeskettes helyzeteket. Azt mondja Lilla, hogy nyálasnak nem mondaná, mert 5 oldal után dobta volna, így félig sikerült akkor elolvasni? Igen. Azt írja Liffy, hogy jó gondolat, hogy nem szabad elvárásokkal hozzáállni, megyek és feleségül veszem az első nőt, akivel találkozom, csak nem csalódok, ha. Lilla alapvetően ezzel a műfajjal egy kicsit idegen, tehát ő más kategóriákban szokott mozogni, de így szeretjük. Tehát ezzel együtt. Persze, de ez teljesen oké, és tehát én abszolút megértem, hogy őt miért nem, vagy hogy valaki, aki nem álljul le ettől a stílustól, azt miért nem vonza be, azt én teljesen abszolút megértem ezt tök oké. Engem pont minden nyelvén megfogott, tehát a sztori is megfogott, a nyelvezete is megfogott, a művészi része is megfogott. Én nagyon szeretem a leírásokat, és a művészi leírásokat, és ebben nagyon szépek voltak. Ezt akartam én is mondani, hogy olyan nagyon szépen fogalmaz, szépen le vannak írva a dolgok. A leírások nem voltak túl hosszúak, nem untatott el a túlzott részletessége, engem sem, mert ugye nem tudom, melyik könyv volt az, amelyiknél beszéltünk róla, hogy amikor már túl sokat ír a környezetről, akkor én elunom magam, és már nem látom magam előtt ezeket a dolgokat. Viszont ő neki ezekben a leírásokban még pont annyi volt benne, amitől szépen meg tudott előttem is jelenni az, amiről éppen leírt. És írja Lilla is, hogy kifejezetten jól ír az író. Szerintem én fogok még nézni tőle más könyvet is, mert kíváncsi vagyok rá, hogy másfajta történetben hogyan tudja kamatoztatni a tehetségét. Tudom, hogy van olyan, amiben egy picit több misztikus vonal is megmutatkozik. Mondjuk ebben is volt egy kicsit, amikor a Endre kisfiúként mesél a kutyusoknak az elvesztéséről, hogy kicsit úgy látta a halált ott körülötte, hogy úgy gyerekként sokszor felmerül, meg találkoztam vele én is, meg beszélnek róla emberek, hogy gyerekként még nyitottabbak vagyunk ezekre a dolgokra, és igazából ezt a szálat hozza be ide a történetbe, hogy egy 6-7 éves fiú teljesen másképp látja ezeket a dolgokat, nem akarja elfogadni, hogy ez jön, elviszi, először még meg van ijedve, aztán mikor tudatosul benne, hogy akkor ez az érzés, ez az energia, ami ott körüllengi őket, akkor ez azt jelenti, hogy ott a halál van, el is altatják ugye a kutyusokat, mert már nagyon öreg volt, és akkor utána, amikor viszik őket a menetben, akkor is ott érzi ugyanazokat az energiákat maga körül, tehát annak ellenére, hogy gyerek, addig el tud jutni, meg fel tudja fogni, hogy akkor ez most itt nem
napos kirándulás lesz, ahol majd jól érezzük magunkat, hanem akkor ez itt igenis egy kőkemény dolog lesz. Az is nagyon tetszett nekem, hogy azért van benne leírás, mert Endre mesél arról, azt hiszem pont Cecilnek, hogy milyen volt az, amikor elvitték, milyen volt a vonaton, hogy emlékszik vissza, hogy élte túl igazából azt az időszakot, amikor bent volt a táborban, és itt megint szerintem tudunk párhuzamot vonni, mert ugyanazt az eszközt választja mentális egészségének a védelmére, nem tudok jobbat, mint Cecil. Tehát egy képzelt világban van. Ugyanúgy ő is nagyon sokszor elképzel dolgokat, és akkor így csak időnként felébred a valóságra. De úgy egyébként nem tudatosul benne olyan szinten a valóság, hogy olyan nagyon megtörje, mondjuk csak 1,5 évet volt, hatalmas idézőjelben raktam a csakot, 1,5 évig volt a táborban, mint a 4 éves kislány, aki ugyan jó környezetben van, de nem tudja, hogy mi történt körülötte, hogy hova lettek a szülei, miért kell ezekkel az emberekkel élnie, akkor utána miért kellett megint elmenniük onnan, ahol éltek, más emberek közé, hogy nem akarott és lenni. És miért nem mondják el, hogy egyáltalán hogy mi történt apuval, vagy esetleg az anyukával, vagy esetleg mi történt vele. Tehát egyáltalán semmit nem akarnak elmondani róla. Még Sophie se akar elmondani, pedig nagyon bízik benne Cecil, mint a legjobb barátnőjében. Igen, nekem ez egy csomó ideig olyan fura volt, és én visszaesnek éreztem, hogy de miért kell titkolózni elő, miért nem lehet neki elmondani, és aztán így a végére már én is egyetértettem ezzel, hogy nem, hogyha már ennyi időn keresztül ő saját maga előtt tagadta, és ő egy más világot alkotott magának, akkor igenis meg kell várni, amíg ő maga kezd el ebből kijönni, és lehet segíteni és rávezetni, vagy mankókat adni neki, de nem szabad csak úgy azt mondani, hogy Cecil, ébredj fel, mert neked ez a múlt, és te innen jöttél, és ez vagy. Mert ez valószínűleg még egy nagyobb sok hatás, vagy nem tudom, még egy trauma lenne neki, vagy egy támadásnak venni, vagy nem tudom, tehát valahogy már én is egyetértettem ezzel, hogy ez így volt jó, hogy nem mondták el neki, még ha fura is. Olvastam a chatet még itt közben, hogy azt írta Lilla, hogy nem kizárt, hogy meg fog próbálni más könyvet is tőle. Ha gondolod, előolvasunk neked néhányat, hogy mi az, amit egyáltalán érdemes, de hogy ezt a könyvet anyukát polcára teszed. Igen, szerintem egyébként nekem is anyukámnak ezt tetszene. Mondjuk voltak benne megható részek, amikor így ilyen egymásra döbbenések, vagy találások, vagy feldolgozások, és persze elkészül a festmény, meg igen, tehát hogy olyan érdekes volt, amikor a faluba is visszamentek, és akkor Andréről tudták, hogy kicsoda, meg hogy igen, akkor ennek a fia, és egyébként 4 évet úgy élt le a gyerek, jó, nem 4, de biztos, hogy tudom én 2 vagy 2 is felett úgy élt le az a gyerek, hogy mindig ott volt, csúnya szóval élve egy kullancs rajta, egy kis lány állandóan ott tipegett a sarkában, és hogy igazából senki nem kérdezi meg, hogy akkor a kislánnyal mi lett, vagy tudnak róla, csak nem beszélnek róla, tehát hogy így az sem merül fel az embereknél, meg Cecil sem emlegeti, hogy ő idevaló, hogy neki Katalin az anyja, és akkor esetleg ott a többi emberben is felmerülne, hogy akkor Katalinnak nem is maradt meg a gyereke, akkor hogy lehet? Talán egyszer, amikor a boltban karamelt kapnak, akkor felmerül, hogy de hát Katalinnak meghalt a lánya. És csúnyácska karamell. Igen. Igen, aztán rögtön vissza is mondja, mert látja, hogy nem jó a reakció, úgyhogy így eltereli a szót. Jó, de utána végül a árus az rájön, hogy ki áll előtte, és ki volt az a gyermek, aki előzőleg is ezt mondta, hogy csúnyácska, és utána azt mondta, hogy a finom. És a legfinomabb karamell, amit valaha kóstolt. Na, az például egy ilyen könnyezős rész volt. Nem akkora egetrengető érzelmi körülírás, meg mit tudom én, de kicsit úgy belegondol az ember, hogy ott vagy, vezetsz egy boltot éveken keresztül, tehetetlen szemlélőként végignézed, mert sok mindent nem tudsz tenni, már nyilván a lehetőségeihez képest, de az ember olyan esetben valószínűleg inkább a családja felé hajlik, meg próbálja úgy megoldani a dolgot, bármennyire is sajnálja a másikat, azért csak többen voltak úgy, hogy inkább arról gondoskodtak, hogy a saját családjuk rendben legyen. És akkor így évekkel később megjelenik ez a
jól szituált fiatalember egy csinos hölgyel, és kiderül róla, hogy az a kisfiú, aki zsidóként itt élt a faluba, mindenki ismerte az apját, itt téblábolt, hányszor kapott nyaklevest a megjegyzéseiért, és azt hitték, hogy soha többé nem látják, mert elvitték, meg úgy volt vele mindenki, hogy hát szegény gyerek, ó, sanyarú sors, meg mi lehetett vele, meg vajon túlélte, biztos nem élte túl, és már eleve az egy ilyen szívet, lelket szorongató tudat, hogy bárcsak tudtam volna esetleg valamit így tenni, és akkor ott áll, túlélte, felnőtt, jól van, tehát, hogy azt úgy megint másképp éli meg szerintem az ember, főleg, hogy ott látta, hogy milyen sorsa volt mondjuk akár a településnek, hogy az emberek hogy éltek, biztos szóbeszéd is volt ezzel kapcsolatban. Tehát, hogy így az megint egy ilyen kicsit torokszorongató volt. Meg amikor ahol kivettek egy szobát, ott is beszélgettek az öregekkel, hogy akkor most mi újság, ők is ismerték Endrét, ők is rájönnek, hogy kicsoda Cecil, és amikor festi azt a képet, akkor úgy, ő nekik talán mondta is Endre, hogy ne mondjanak semmit, mert majd rájön magától kell rájönni ezekre a dolgokra. Meg amikor visszamennek a házba, és megtalálják azokat a régi erekjéket, amik egy ládába voltak bele rakva. Az is milyen szép volt. Most, hogy belegondoltam abba, hogy ide költöztünk, és egy csomó mindent kidobáltunk, jó, mondjuk itt fényképek, meg ilyenek nem voltak elpakolva, de hogy ott hány tulajdonoson keresztül őrizgették azokat a fényképeket egy dobozban. És megmaradt. Mekkora az esélye ennek? Szerintem borzasztó kicsi. És nem is csak 1-2 évről van szó, hanem tényleg ott őrizgették nagyon sok ideig. Igen, kifejezetten érdekes volt, meg kedves. Meg, hogy beengedték, tehát, hogy vadidegen emberek megjelennek ott a kapuba, hogy én itt éltem gyerekként, nem tudom, hogy én beengednék-e bárkit is ebbe a házba, hogy ő itt élt. Hát már most ez nem a te házad, az én házam. Tehát, hogy így ez is egy ilyen érdekessége volt. Jó, mondjuk akkor más világ volt, akkor még nem igazán hallottál róla, hogy így ilyen. Az akkor megszokott volt, azt mondod? Hát lehet. Abban az időben. Annyi tragédia volt. Hát az biztos, hogy halmozott a hátrányos időszak volt, mert az egy dolog, hogy lement a második világháború, de utána sem volt sokkal csendesebb az élet, én úgy gondolnám. Oda kellett figyelni. Viharos történelem. Így van, így van. Jó, melyik volt a kedvenc részetek benne? Volt esetleg ilyen? Tudtak ilyet mondani? Szücsi? De most jól megfogtál. Hát szerintem mindig, amikor Cecillel találkozott Endre, azok a részek voltak. Neked a kedvenceid? Igen, aranyos kis... Hát, amikor például elmennek ilyen eldugott helyre, ahol kiszórakozhatták magukat még a szigorú rendszerbe is. És jól érezték magukat. Iza? Hát én egyrészt szerettem azokat a részeket, amikor a festményével bajlódott, mert szerintem tök jól bemutatta, ez egy tök jó példa volt arra, hogy az alkotáson keresztül hogy lehet kibontakozni, hogy tudsz így magadba ásni, és önmagadat belerakni egy képbe, vagy bármilyen alkotásba. Meg én nagyon szerettem azt a részt, amikor Katalin végre beszélget Sophie-val. Igen, Sophie-val. Mert hogy az a sok, tehát hogy ő hallgat, és nem beszél, és akkor ott kezdett valamit motyogni, és akkor mondod, de hogy úgy már annyira vártam azt, hogy ténylegesen akkor elmondja, hogy miért nem beszélt ennyi éven keresztül, mi fájt neki ennyire, neki milyen érzés volt az, hogy szerintem ez nagyon nehéz téma egyébként, hogy elveszíted a saját gyerekedet, utána kapsz egy lehetőséget, hogy akkor gondoskodj egy másik gyerekről, aki ugyanúgy néz ki, és ugyanannyi éves, és ugyanazokat az érzéseket hozza elő, és akkor van ez a kettősség, hogy senki nem pótolhatja a gyereket, de közben meg erről a gyerekről meg szeretnél gondoskodni, de nekem ez nagyon tetszett, ez az őrlődés, ami volt benne, és hogy nem tudta sajátjaként szeretni, nem tudta úgymond megbocsájtani, hogy ő él, és az ő lánya pedig nem. Tehát, hogy és közben meg mégis szeretettel fordult felé, és főleg a végén már így kiderült, hogy egy picit megbánja, vagy nem is tudom, mi rossz neki az, hogy nem alakult ki szorosabb kapcsolatuk. De szerintem ez egy nagyon-nagyon valóságos ábrázolás volt. Vagy legalábbis úgy tudom elképzelni, hogy ez egy valóságos... Igazából nekem is emiatt volt ő igazából a kedvenc karakterem, hogy
hogy amikor elkezdett mesélni ezekről a dolgokról, és hogy kimerte mondani azokat az érzéseket, amik bennük voltak. De ez valahol azzal is jött, hogy a kor, ahogy előre haladt, hogy ő már ott idősebb volt, hogy amikor elérünk így az életünk végére, én ezt így képzelem el, akkor vannak olyan dolgok, amiket szeretnénk úgy letenni, mert már nem akarjuk tovább cipelni, akár érzés, bűntudat, ami így felmerül valakiben. Szerintem emiatt nagyon-nagyon tisztelendő, hogy tényleg így arisztokrataként egyáltalán eljutott odáig, hogy elvállalta a gyereket, hogy hazavitte a helyet. Mondhatta volna azt, hogy ő senkie az a gyerek. Most ő mit kezdjen bele? Az ő gyereke meghalt, és maradhatott volna ebben a gyászban is. Tehát mondhatott volna nemet, a lehetősége megvolt rá, ehhez képest vállalta azt, hogy akkor elviszi, és azt mondja, hogy akkor az a saját gyereke, és megmenti a zsidó sorstól tulajdonképpen. És átnevelik úgy, hogy ez ne derüljön ki, hogy ez a gyerek zsidó, és életben tudják tartani. Szerintem ez egy óriási dolog és áldozat volt tőle. Visszagondolunk arra az időre, hogy még valószínűleg gyászolta a saját gyerekét. Hát 4 év egy szülőnek úgy, hogy várott 9 hónapig, aztán 3 nap után el kell, hogy veszítsd, tehát ez biztos, hogy szörnyű. És igen, utána, amikor így megnyílik és beszél ezekről a dolgokról, és nyilván a gyerek sem úgy élte meg ezt az egészet, meg biztos, hogy Cecil sem tudott volna ebből semmit a szemére vetni, de szerintem, ha jól emlékszem, Sophie ezt mondta is neki, hogy de hát ez így nem olyan érzéseket váltott ki a többiekben, mint amit ő elképzelt, hogy Cecilnek is mondjuk többet kellett volna adni a szülőként, tehát tényleg ő úgy érezte, meg úgy is beszél róla, hogy az édesanyja, tehát nem marad benne így tüske igazából. Az érdekes volt még, hogy már amikor elhozták ugye a háztól, már akkor jelentkeztek nála ezek a képzelt, barátos dolgok, hogy Gibor és Cippóra ők játszanak, és másik világban van, tehát hogy úgy ők ezt már így tudták, és lehet, hogy inkább amiatt volt neki bűntudata, hogy amikor kimenekültek Franciaországból, ott már nem tudta tartani magát tovább, még ő Cecilért sem. Azt mondja Lila, hogy őszinte dolog, hogy ennek a helyzetnek az érzelmi komplexitását vállalja, ellentmondásos érzelmekkel megküzdeni nem egyszerű. Így van. Tehát emiatt szerintem persze szép volt a szerelmi szál, erős volt a holokauszt vonal Endre szemszögéből, hogy ő hogy élte meg a dolgokat, meg az ő gyerekkora hogy zajlott, de Katalinnak a feloldozás kérése, mert igazából bocsánatot kér Ceciltől ezek miatt a dolgok miatt, pedig hát a lány az életét köszönheti neki, meg egy jó környezetben tudott felnőni, és nem volt bántva. Jó, persze biztos kirekesztve érezte magát, meg a francia rokon is kicsit olyan furán bánt vele, de ehhez képest is végül ők is úgy döntöttek, hogy úgy csinálnak, mint hogyha sose lett volna zsidó múltja a lánynak. Vannak utalások, meg elszólások, meg beszólások Cecil felé, de annyira nincs emlegetve a dolog. Szerintem a legtöbb, amit a saját helyzetükből kihozhattak, azt megtették. Tehát mármint, hogy most nyilván lehetne vitatkozni, jaj, persze lehetett volna sokkal odaadóbban, azt szeretné úgy kezelni, mint sajátot, meg minden, de az nem lenne reális. Tehát az ő helyzetükben, az ő érzelmeikkel, az ő életükben, élethelyzetükben egyszerűen ez volt az, amit nyújtani tudtak, és szerintem ez teljesen valóságos és így elfogadható. Egyébként, hogyha így nagy vonalakban össze akarnám, most már amúgy is úgy éreztem ezen a nagy oldalon, hogy az összefoglaló felé haladunk, de lehet, hogy ez majd még fog nyitni gondolatokat, de én nagyjából 5 olyan dolgot tudnék mondani, ami így ebben a könyvben nekem adott valamit, vagy nem tudom, ami tetszett benne, vagy olyan jobb gondolat volt. Az egyik az, talán ami így összefogja az egészet, az, hogy a múlt az akkor is hat rád, hogyha nem veszed tudomásul, vagy nem tudod, hogy mi volt, vagy elfeded. És hogy lényegében azért kell szembenézni a múlttal, és azért nem jó elfedni, hanem ténylegesen
feldolgozni, mert akkor legalább tudod, hogy hogyan hat rád, és esetleg tudod kicsit korrigálni, vagy tudod picit jobban kezelni azt, hogy mikor és hogyan hat. Ezt már nem tudom, hogy ez talán pont a Katalin és Sophie beszélgetése volt, amikor ezen beszélgettek, hogy akkor vajon kellett volna mondani, vagy nem, meg hogy nem a múltad vagy, hanem az, ahogyan élsz, de hogy közben meg úgy cselekszel, amit átéltél a múltban, és hogy elkerülhetetlen, hogy a múltad az hasson a jelenedre, mert egyszerűen így működünk. Valamit megtapasztalunk, és akkor abból kiindulva cselekszünk. Úgyhogy nekem ez volt az egyik, most nem azt mondom, hogy ez egy újdonság volt, csak hogy ez szerintem nagyon szépen meg volt benne fogalmazva, és alá is volt támasztva. A másik, ami egy érdekes gondolat volt, ez a halál-élet, hogy volt Endre mondta, mesélte, hogy mikor túlélte, és akkor mindenki mondta, hogy hát egy túlélő vagy, most túlélted a halált, és akkor nem értette ezt, hogy hát a halált ezt nem lehet túlélni, és hogy esetleg az életet lehet csak túlélni, de az életet mindenki túléli a következő pillanattal is. És nem tudom, ez valahogy ez az élet-halálról való gondolkodás is nekem most így jól esett ezen gondolkodni, vagy így elindította a gondolataimat. Az a kis apró szerelmi rész nekem tetszett, hogy volt ez a pillanat, amikor azt mondták, hogy azt mondta Endre, hogy őt igazából nem érdekli, hogy most ebből lesz-e hosszú távú kapcsolat, vagy nem lesz, vagy érez-e iránt a Cecil valamit, vagy nem. Ő igazából most örül annak, ami van, ő szeret vele lenni, amikor nincsen vele, akkor szeret azokra a pillanatokra gondolni, amikor vele volt, tehát hogy ez egy ilyen szép hálával teli pillanat volt, és azt tetszett, és igen, ez a művészi része. Volt egy ilyen sötétség-fény határ gondolat, amikor arról beszélt, hogy a sötétség és a fénynek nincsen éles határa, hanem ez egy átmenet, hogyha arra gondolsz, hogy a hold hogyan világít, vagy bármilyen fényforrásnak mindig van egy aurája, ami szépen lassan elhalványul, és hogy nincs olyan, hogy vagy sötét, vagy világos, hanem ez egy átmenet, ez egy spektrum, vagy egy ilyen közeg, és ez tetszett, mert hogy ez most nem csak feltétlenül a fény árnyék, meg a művészetekben, hanem mint jó-rossz például, ezt így át tudtam vonatkoztatni. Úgyhogy én most így ezeket viszem magammal ebből a könyvből. Szőcsi, te mit viszel magaddal ebből a könyvből? Hát nem tudom, sok minden újragondolás volt a fejemből a történet kapcsán egy-két dologról, ami most így nem jut eszembe, de mindenképpen viszek valamit, csak hát nem tudom elmondani. Nem tudod még így megfogalmazni. Azt igen, mondtad, igen. hogy te hasonló stílusú könyveket eddig nem nagyon olvasgattál, de tetszett akkor ez az új vonal. Igen. Jól van. Szerintem akkor ezt így lassan zárjuk ezt a beszélgetést. Nekem is kicsit ilyen, szeretem a happy endes könyveket. Tehát azzal, hogy ilyen szépen fejezte be a történetet, hogy ilyen szépen összeértek a szálak, hogy meg tudták beszélni a dolgokat, meg volt benne a feloldozás, kiderült annak, aminek ki kellett derülnie a végén, Cecil is felfedezte magában ezeket a dolgokat. Ez ilyen szép ívet adott az egésznek. Az, hogy milyen utat jártak be a karakterek a saját lelkiismeretükkel, a saját felismeréseikkel, hogy mit tanultak abból a helyzetből, amit átéltek, akár gyerekként, akár felnőttként, hogy gondoltak-e rá, hogy a múlton esetleg, hogyha másképp történtek volna a dolgok. Annak ellenére, hogy amúgy miket éltek át, nem igazán az volt a vezérvonal, hogy nagyon a múlton rágódni, és egy ilyen spirálba visszakerülni, hogy de ha másképp történt volna a dolog, akkor az úgy mennyivel jobb lett volna, meg a hibásokat keresni, meg ilyen rossz érzéssel visszaemlékezni, hanem tényleg, amit mondasz, Iza, hogy a múltnak hatása van arra, hogy kik vagyunk, hogy állunk hozzá a dolgokhoz, de a jelenben élünk, és az élet az megy tovább, és nekünk tehát a mi dolgunk azt eldönteni, hogy mit kezdünk azokkal a lehetőségekkel, amik itt vannak előttünk, és hogyan visszük tovább a saját életünket. Tehát szerintem igazából ezek a gondolatok is úgy szépen vannak megfogalmazva ebben a könyvben, úgyhogy biztos, hogy egy kellemes, most próbálom azt a kifejezést megkeresni, amit még a Jane Austen könyvre mondtunk, hogy olyan soft, olyan puha, olyan jó olvasni ezekről a dolgokról bennem, mert nem annyira élesen, nem annyira nyersen, nem annyira
húsba vágóan beszél még a kellemetlenebb részekről sem, ami miatt esetleg tényleg ilyen görcsös érzése lenne az embernek, hanem olyan szépen csomagolva, szépen megfogalmazva, de a lényeget mégis megmutatva pakolja ide elénk ezeket a dolgokat. Tényleg nagyon szépen írja le a tájakat, azokat, amiket így Cecil lát, érez, átél, ahogy művész oldalról próbálja a festményen keresztül feldolgozni azokat, amik így vele történtek. Szerintem ez szépen le van írva benne. Úgyhogy ha valaki szereti az ilyen jellegű dolgokat, amikben finoman benne van egy ilyen szerelmi szál akár, akkor biztos, hogy érdemes elolvasni ezt a könyvet. Alapvetően valószínű, én is fogok még olvasni tőle könyvet, meg lehet, hogy azt mondom, hogy azért ezek elférnek ott a könyvespolcon, úgyhogy lehet, hogy meg is veszem, bár már most van könyvtárbérletem, úgyhogy lehet, hogy majd kölcsönzök. Na mindegy, majd meglátjuk. De hogy igen, hogy jó volt, egyáltalán nem bántam meg én sem, hogy elolvastuk, meg kiválasztottuk ezt a könyvet. A következő könyvünk az Agatha Christie-nek A gyilkosság az Orient Expressen lesz, a kibeszélő pedig minden hónap utolsó péntekére van dátumozva, és este 8-ra datáljuk. Ha bármi közben jön, akkor az Discordon biztos, hogy kiírásra kerül, ott szoktuk általában azt megbeszélni, és a kibeszélőnél a Discordon történik meg a csatlakozás is. Én nagyon szépen köszönöm, szerintem ezt így zárhatjuk is, nem volt hosszú a könyv, kibeszéltünk szerintem mindent, ami ezzel kapcsolatos. Várunk mindenkit legközelebb is a hónap végén a Twitchen, a következő kibeszélőre, csatlakozzatok hozzánk. Ha valaki esetleg szeretne véleményt mondani, vagy a saját élményeit megosztani velünk, akkor azt a chaten is meg lehet tenni, meg a Discordon is szívesen olvassuk az adott hónaphoz tartozó kis ilyen vonalunkon, vagy nem is tudom, ez a triccen, úgyhogy oda is nyugodtan le lehet írni, hogyha valami esetleg bennetek maradt. Sziasztok! Szervusztok! Sziasztok!